Doberman Baby nyitja a sort, egy Malinois Baby követi őt, a közép-ázsiai juhászkutya bébiét látjuk, az amerikai Staffordshire Terriert, a Fox Terrier követi, majd érkeznek a francia Bulldog Babyk, a Corgi Baba érkezik, illetve a Bichon Frisé. Baby Best in Show-ra küldött kutyákkal a kör bejáratánál, ha esetleg ott más lenne a sorrend. Sokan lesznek, akik innen oda-vissza kerülnek majd, de gyülekezni már lehet a bejáratnál. Harmadik helyezettünk, a közé Best in Show-nk a mai napon, Reserve Baby Best in Show, a francia Bulldog, és a nap győztese a barna Doberman lett. Gratulálunk a tulajdonosok!